fényképezési üzemmód, azt kell átadni. Jó. Filmezel? Jól van. Nem vagy Lóri veszi. Ha nem szólsz, eszembe nem jut. Nem látom. Hát. De mindegy, vegyétek, az a lényeg, valamit legyen. Pont felvettem, amikor azt a szarázzász a tükesére. Ennyi volt? Ez most csak az első felbuzdulás. Én szeretnék visszamenni, de majd ő rajta függ. Szia! Hello! Sziasztok! Ma jöttetek? Most! Ja. Szia! Hello. Most kb. 10 perce. Azért nem találkoztunk. Hát ez nagyon megizgat, és nagyon tetszik. Jaj, ne kakálj már ide! De nem akarja szegény. De, nagyon élvezik. De igen, a tese nem akar élvezni. Nagyon élvezik. Mindig bement egy kicsit a sodrással szembe, és akkor próbált úszni. De hát neki nagyon gyorsan eltűnt a hal. Ez a mosoni dúnolát szerintem. Igen. Ez egy holduma rész. Nem volt. Nem volt? Nem. Élő. Élő mosoni duma. Már nem is fázok. Nem olyan szépen benn volt. Ma levegőtök. De gyere. Marha erős a sodrás. Nem szeretnék, nagyon nem szeretnék valószínűleg hozzá. Ügyes lesz a cickóm, azt mondja. De én nem olyan, mint aki Hova? Anyóka. A talpamnak annyi. Na, mi ki van a Szeni? Megyünk még egyet? Gyere. Még ők nem vannak bent, egy jól meg bent. Nem, mindig ránk jön a Szeni. Az húzza el magával a másik Szenit is. Ja. Nagy más! Vigyázz! Vigyázz, az előbb már bent volt. Nem tetszett meg? Az ezért szerint nem tetszik neki, mert akkor benn maradt volna. Ez nem élvezik annyira, mint a másik kettő. Milyen gyönyörű fejed van, fiam. Nem így. Sikasztova az nagyon. Szerintem most egymást megszedik.
Hello. A fenekét megmoshatna, az olyan koszos. Játszani akar. Igazából állandóan le akar merülni. Igen. Beledugja a fejét. Igen, a testvére mindenkit nem összetik. Rába nem elkövető. Ennyi? Ó. Szegény talpamnak már is. És az előbb belementél. De csak ennyi kellett. Állj már meg, hát nem igaz már. Mozd le a seggét neki. Azt gondolod? Igen? Nem mehetünk. Nézd meg tényleg, hogy még vele. És megteszi a tisztelmet. Jó, ez neked a beledög lesz is. Jaj, de ügyes. Gyere szépen. Ne arra menjél, ne figyelj a másik lóra. Jó. Nagyon ügyes. Jó. Jaj. Gyertek ki, mert megfagy. Most már jó? Ha nem fázol? Valki, ennyi. Elég volt, hagyjál békén. Úgy mi okos jó. Ne butáskodjál már, most már csak harmadszorra kell visszajönni, gyere. Igen, szerintem nem akarsz. Neked sem akarja, hogy már. Nem tetszik neki. Gyere. Bemegy anya miatt, de... Gyere. Kiért az ilyen Gyere. Jaj, de ügyes, gyere szépen. Nagyon Videóra, na. Majd átküldöm. Ja, te veszed? Igen, hál' Istennek, mert én nem tudtam beépíteni a hülye De múltkor képemet. saját magától hozta elő nekem, és mondom, ilyen is van, és most nem találom. Én se tudom, mert nem látom. Csináltam egy csomó képet. Nagyon szépen köszönöm. Mindenkiről, de azért próbáltam tőle. Ja, nem, mindenkiről. Ez most ilyen közös fényképen Nem mondod, hogy te még visszamennél. Te úgy látom. Édes Istenem.
Fegyfagyok most. Mindjárt azt, hogy nagy az megcsapnál neki. És nem tudom, hogy ki jönne a kese, vagy csak bemenni nem akar. Hogy mondod? Ha hagynád, akkor ő kifelé jönne már? Szerintem mindjárt kint van. Igen. Ó, áll a ló. Ott áll. Mindjárt megyünk. Most már biztos, hogy 1000 évig élek. Annyi talpasztást kaptam, mint a sűrűt. Akarsz még helyre lenni? Gyere, apa szemetvénye. Figyelj csak, a Pintóról lóhátra jöttek idáig, és azt mondták, olyan marha jó útjuk volt. Az 2 nap, persze. 5, Hogy jöttek 5 nap? Ez 74 kilométer. de ők ilyen direkt kerültek. Ja. És azt mondták, nagyon Én gyönyörű. beszéltem az Eszterrel, de nem akartak plusz lovasokat. Hát jövőre beleférsz, jelentkezz. Nem, én most egy olyan túrára mondom, hogy Mi van büdös ló? mi jönnénk el. Hogy mutogatsz a pánynak? Úgy, egész pontosan. Hogyan mutatta? Gyere szép, gyere. Az, gyere szép. Gyere. Nagyon ügyes. Hát ilyen, oda felrakták a lót. Ezek után tegnap előtt kimondtunk, ugye, hogy akkor, na, lovazunk velük egy kicsit. Csak hogy egy papír, de előtte láttam, hogy nem. Mind a két lábával érted, tök mereven érted, mint egy... De aztán utána már elfelejtett, hogy most melyik kell szántítani, úgyhogy majdnem pofára volt. És megállt, és nem volt hajlandó. Emelgett alá, neki ez nagyon. Mondom, hülye vagy, a másikat hajlandó. Meglátod ezt? Hogy mondjam? Lement az edzésünk, Lóri Csokinőtér Marvi. Na, hogy ment a kis mellett? Nem egy szállódogott, meg De egyetlen. fogalj meg. Csikó még, tudod, nem nagyon tudja, hogy mi van. Tehát nem semmi olyasmit nem csináltak, nem mindig érti, hogy mi a feladat. Úgyhogy... Kezdve egy látványosan megoldják. Volt, de csak lábig. Ja, várjál, nem szeretjük meg a hát amúgy sem egy pancsolós fajta, de otthon nekünk melegebb a tó. Igen. Mondom, nincs drága. Aki dolgozott. Aki kijött. Te jegyagoltál? Nem. Elmesíted neki külön az egészet? Hát elmesélem még egyszer, igen, azért én is úgy voltam eddig. Volt egy pár fontos dolog, amit meg akartam hallgatni, aztán, hogy mesélheted még És egyszer el. aztán képzeld el, hogy ez az izé... Elengedtem. És most semmi baja nem volt. Mondom, Beci, azt hiszem, hogy a lovamnak nehéz a vezetőszár. Kötőfék nélkül nem sánzik. Az tegnap felhívott a Bejci, azt mondja, figyelj, már felhívtam a kismerő, meg most bőszköröm van. Felhívtam a kismerő, mi a szart csinálják a lovaddal? Ez vágtázik, rugdosódik, hemperget, semmi baja nincs. Letérdel a kajáért, Letérdel a kajáért, semmi baja nincs. bújik át a Azt mondja, most villanypásztor alatt. Tudtok meg egy kis karikással a jövőben a körkarámban. Úgyhogy holnap megyünk ki hozzám. Kell valami? Persze. Mi van, Kesezi, helőték voltak